Az intézményeket én abban látom fontosnak, hogy valahová irányítsák mind a gyermekeket, mind a szülőket. És ez a valahová egy közösségi élet. És a közösségi életen a gyülekezeti közösségre gondolok. Az óvodák építése, illetve az iskolák építése az mindig felpezsdülést jelent, és egyfajta jelzés arra nézve is, hogy azok, akik itt élnek, és akik itt élünk, számunkra fontos a jövő, a következő nemzedék, és fontos az, hogy ez a következő nemzedék ez milyen lelkiséggel és lelkülettel növekszik föl, mi az, amit kap. Nagyon örülünk annak, hogy az óvodaprogram keretében 10 óvodát tudtunk felújítani, illetve megépíteni. Ebből 9 új építésű óvoda, egy pedig bővítésre került, 505 gyermek, 24 csoport, és ezzel együtt nem utolsó sorban 80 munkahelyet is tudtunk teremteni, amely azt gondolom, hogy a térségben különösen is fontos. Nagyon boldogok voltunk, amikor egy olyan kormányprogramba kapcsolódhattunk be, amelyikben 66 óvodát építettünk, ebből 46 teljesen új óvoda, több mint 2900 új férőhely jött létre, 450 új munkahelyet teremtettünk, és 35 milliárd forintból valósult meg körülbelül 4 éven keresztül ez a program, amit most zárhatunk le. Én azt gondolom, a nevelés légkör kérdése is olyan jó érzés, amikor valaki bejön az óvodánkba, és mondja, hogy itt olyan jó lenni, még gyakorlatilag nem tapasztalt sok mindent, de valahol a levegőben benne van ez a szeretet légkör, ugyanis hát az ott dolgozóknak a személyisége, a kisugárzása adja ezt a légkört, és aztán, ha ilyen légkör kialakul, akkor a gyermekek is nagyon jól érzik magukat szeretetben, biztonságban, és ez nagyon-nagyon fontos a mai világban. Ez az óvoda 2 csoportos, 2 vegyes csoporttal bíró óvoda és intézmény lesz. Szeptemberben nyílnak meg a kapuk, akkor foglalhatják el a kicsi gyermekek és családok ezt az épületet. A cél az volt, hogy Miskolc városának ebben a térségében is lefedett legyen a református hitoktatás. És tulajdonképpen ezt a célt megvalósítottuk. Ez az óvodánk 5 csoporttal kezdte meg működését 2022-es 23-as tanévben. Ebben az óvodában 40 gyermeket tudunk fogadni, sajátos nevelési igényüknek megfelelően mindenki megkapja azokat a specifikus gyógypedagógiai segítségnyújtásokat, amelyekre szükségük van. Arnóton vagyunk, az Édenkert Református óvodában, és 2021. szeptemberében betöltötték a gyerekek az épületet. Mindennapjaink nagyon mozgalmasak, az óvodai élet az egy nagyon színes és tevékeny hétköznapokat ad nekünk. Intézményünk úgy gondolom, hogy a hitre és a szeretetre épül. Tehát ebben az óvodában a nevelés egy élménygazdag, cselekedtetésre épülő, és természetesen a játékot, mint a gyermek fő tevékenységét előtérbe helyező tevékenység lesz majd, ami kiegészül a hitéleti neveléssel. Kinőtt a földből ez a kis mesevár, mert tényleg egy vár a kis maga zegzugával és a kis maga különlegességével. Szerintem a 21. századnak megfelelő stílusban és a kor követelményeit kielégítve épült meg az óvoda. A gyerekek és egy új épületet a szülők, a fenntartó és mi használók, és nagyon nagy örömmel fogadunk. Most a gyerekek, akik idejöttek és bekukkanthattak egy-egy csoportszobába, azért látszott a boldogság az arcukon, és én úgy gondolom, hogy szeptemberben nagyon boldogsággal és büszkeséggel veszik majd birtokba ezt. Ezek a gyermekek a zálogai a jövő egyházának, a jövő magyarságának, a jövő nemzedéknek.